Mindenekelőtt sok szeretettel iskolánk igazgatóját, Hilda nénit szeretném megkérni, hogy szóljon néhány szót. Hallgatjuk. Csak leülök. És nem én leszek az esnek a főpontja az egészen. Nem készültem beszéddel, meg ebben a helyzetben még talán nem is voltam soha. Tehát, hogy nem az iskolában vagyunk, hanem összejöttünk egy külső helyszínen, azért, hogy egy diákunknak a önálló előadói estjén vegyünk részt. Hát tényleg nem voltunk még ilyen helyzetben. Nagyon büszke vagyok az iskolámra, nagyon büszke vagyok minden tehetséges diákunkra, és hát most nagyon büszke vagyok Attilára, és a kollégáimnak nagyon köszönöm, hogy észreveszik a tehetségeket az iskolánkban, és felkarolják őket, és mindent megtesznek annak érdekében, hogy a pályájukon elinduljanak. Én úgy gondolom, hogy az elmúlt 2,5 év mióta Attilát ismerjük a Csokonai Gimnáziumban, azóta nagyon sok minden történt ő körülötte, tehát amilyen versenyen elindult, most ott van a telefonomon néhány cím, most elfelejtettem ide-oda, de nem is ez a lényeg, mert hogyha valaki szeretne tájékozódni, hogy milyen versenyeken vett részt Attila és nyerte meg, ha éppen nem ő nyerte meg, akkor külön díjat hozott el, mert hogy minden kategóriát túlszárnyalóan teljesített. Ez egy igazán nagy büszkeség számunkra. Köszönjük neked ezt az élményt, Attila. És hát kevés olyan diák volt az én 40 éves pályám alatt, akit művész úrnak vagy művésznőnek köszöntök az iskolában. Hát Attila az nekem művész úr, tehát úgy szoktam üdvözölni, hogy összetalálkozunk az iskolában. Azt gondolom, hogy az érdeklődés, ami övezi ezt az estet, ez mutatja azt is, hogy Attila, hogy a diáktársaid is nagyon megtisztelnek téged a tehetségedért, és úgy gondolom, hogy követni fogják, ugye még van egy jó év a Csokonai Gimnáziumban számodra, és utána ki tudja, mit hoz a jövő. De ez az este is pont arról szól, hogy az iskolán kívül is drukkolunk neked, hogy a tehetségedet tudjad kamatoztatni, és hogy majd merre sodor az élet, azt nem tudjuk, de szeretnénk rólad mindig tudni, és szerintem akik itt ülnek, mindenki szeretne majd rólad tudni a későbbiekben is. Úgyhogy én átadom a szót Attilának, és köszönöm még egyszer a kollégáimnak, hogy egyáltalán kitalálták, Eddig Néni volt a kitalálója ennek az estének, és hát a tanáraidnak, akik részt vettek a megvalósításban, és hogy támogattak abban téged, hogy ez az este megvalósuljon, és köszönöm minden érdeklődő diáktársunknak, jelenlegi, meg régebbi csokonai diákokat is látok itt az asztaloknál, őket is szeretettel üdvözlöm, és köszönöm, hogy eljöttetek mindannyian. Attila, tiéd a szó. Hát nagyon köszönöm Hilda néninek a megtisztelő, meg kedves szavakat. Első körben szeretnék bemutatkozni, azért a legtöbbötökkel már elég régóta ismerjük egymást, akivel pedig nem Csillag Attila vagyok. Most valamit kéne a nevem mellé mondani, fogalmazzunk úgy, hogy kultúrember. És ennek a szónak a szellemében szeretném, hogyha ma délután egy kicsikét élvezhetnénk mindazt, amit ez jelent. Én elég régóta csinálom már ezt, és igazából megmondani nem tudnám, hogy miért, vagy hogyan kezdődött el ez az egész. De én hiszek benne, én hiszek abban, hogy ez számít. És bízok benne, hogy ma délután ti is így fogtok innen elmenni, hogy a kultúra az számít, az irodalom az számít, verset hallgatni, mondani, meg írni az egy jó dolog, és számít. Amerikában van egy olyan pozíció, hogy a nemzet költője, nálunk ez nyilván Petőfi Sándor, már bő 200 éve, tavaly volt a bicentenáriuma, de ott Amerikában ez egy kijelölt pozíció, amit 2 évente választanak. 2007 és 2009 között egy kiváló kortárs költő, bizonyos Billy Collins volt a nemzet költője, és ő fogalmazta meg a lényegét mindannak, amit a líra jelent. Azt mondta, hogy a líra az egyetemes emberi szív története. Vannak olyan hangok, akik szerint ez már irreleváns, hogy egy modern korban, ahol titeket olyan sebességgel érnek ingerek, hogy már egy-egy vers nem számít annyira, Billy Collins kiválóan megfogalmazta, hogy egészen addig,
amíg nektek, nekem és minden tanárunknak érzéseik lesznek, addig ez aktuális marad. Ennyit szerettem volna előjáróban. A menetrend úgy fog kinézni, hogy minden vers között fogok mondani néhány ismeretterjesztő adatot, szakmázunk egy picit, hogy azért mégse kontextus nélkül dobálózzak ezzel a sok szöveggel. Az első vers, ami el fog hangzani, az úgynevezett posztmodern költőkirály Parti Nagy Lajos darabja. Partiról azt kell tudni, hogy ő reformálta meg a magyar nyelvet, nyilván mindannyian tanultátok már, a 9-esek még nem, de volt egy Kazinczy nevezetű költő, ő volt a nyelvújító, és most ezekben az években Parti volt a második, aki ezt megtette. Úgyhogy fogadjátok sok szeretettel Parti Nagy Lajos Egy bőrönd repülő című alkotását. Parti Nagy Lajos Egy bőrönd repülő. Átirat 81-ből P-nak, nek, vagy ki tudja már. Vékony köteg papír 10 forintos elcédulásodóban. Cirka 15 éve már, hogy fektetem ezt az összerakhatatlan verset. Az én időmből ez elég sok idő. Egy nylon dossziéban tárolom, akárha tüdőröngent. Sárgás, emlékkönyvi vonatfüstöt. Hogy a keleti vagy a nyugati pályaudvar innen nézve egy kicsikét már mindegy. Egy elnagyolt vershelyzet indulási oldala, 5 emeletes harmonika, gyöngyház berakású vastüdő, szuszogó nyárral, császárkörte permettel teli csarnok. Ama P, nem én, nem én. Múrisan kapkodja lábát, mossák a peront fabulonnal, és csúsznak a műanyag talpú cipők. És mintha egyenest a keramidba szállna alá a nap, olvadnak a sínek. Akár belé nyomhatná hüvelykujját, mindenki belé nyomhatná hüvelykujját. 81-ben tökig a renyhe alkonyatba, s lenne riadalom, PB, tabukizás. Nem nyomja, nem nyomom. Ki, ha én nem, hanem tűnődve hirtelen, akár erdőben mások vadnyoma. Nehéz ma helyből távolugrani, motyogja maga elé P. Aztán nekifut. A rossz műbőr cipőkben lapjára eshet, mint egy félmosoly. Aztán ültében elragaszkodva P, ki egy bőrönd repülővel száll vonatra a rongyos kéziratban, egy hosszú és mély gyorsvonatra, melynek beláthatatlan eleje és vége, bátán csak archivált időnk túl mákos és havas. Lépcsőket lát, mondjuk egy ajtót, egy búcsútintő homlokával pindul üveggolyókat izzadó kalauzt, és megmoccan a sok-sok tonna vas, és remegni kezd, és halk szamovár sóhajjal elindul. És ideje, mint kenhető és boldog kockasajt betelvén, kihúz a csarnokhéj alól a tőkehús piros szerelvény. Nikt hinaus lénen! Nikt? Hová hinaus, ha kívülünk a bent? A kéziratban épp ez a bent a hiányos, hogy ki mit keres, ki mit vers panoptikumban, hogy miért a forró céltalanság, hogy mitől törődik végül el bőröngyét átölelve P, hogy mi végre nyomja szét tekintetét az ablakon, hogy mit keres itt a cirkulárison, körbeérő, lüktető szerelvény peronzatán, a naphanyatló, prémes félhomályban, hol tengerparti kis hotelszobák gyulladt szemekként futnak versenyt véle. Bár most a leggyorsabb a vonat, és minden sürgönypózna véle egy irányba fut, haladni 81-ben így alternatív. Bocsánat, jó felé megyek. Hová tart, kérem? Hát éppen ez az, motyogja maga elé P. Egy vidámparki tiketet mutogat a kalauznak, Dodge-emre szól, tudom, de hát ha egyszer az óriáskerék felé ma nincs vonat. Motyogja P, és hogy nem megy sehova. Majd mély lukak a kéziratban, követhetetlen változatok P-re, a peronra, Pékre, nosztalgiára, folytonos költözködésre, guánó repülésre, vagonról vagonra, vadul harmonikázó alagutakon cibálja át famadár házát.
Csak találunk végre valami hálós étkezőkocsit ebben a cintányérban. Fülkék, kusettek, mind meg annyi kaptár. Viasz kenyérrel, viasz csirkecombot, viasz családok szemlesütve esznek. Viasz neon szitál, sovány viaszt festetlen életükre. Minden fülkében mind meg annyi pély, izeg és mozog. Nem én, nem én, nem ő. Mindegy ki már, ne szólj szám és személy, ha már végleg itt maradtál sajtkukacként, mi önmagából, mintha önnön husán át, fúrja át magát a malomkerék bamba éjszakában. Hát hagyd az aviatikát. Egy bőrönd repülő, amiről immár nem derül ki soha semmi. Fejem fölött sokáig nem forgott semmi, csak a bőrönd, kinyitva, csukva, akárha tompa szárnyam. Egy furcsa érintésű kézirat. Motívumok, melyeket csontig elszívtam, elhasználtam. Hajdani Szent János bogarak, Csík-szigetek az ablakében. Egy kockasajtnyi rádió Hongkongból, reszelős Mickey Mouse ária, s valami rémhívó pincérnő, P. szerint bizonyos Mária szamovárja, ki fahamuthoz távoli tálcán, vodkás poharak félholdjával, dekoltással, tengeröböllel, lobogó tea tükrével, borostával, s a bőre alól valami vékony, cincorgó zene szól, mint egy egérke. Zögykölődnek P. vulkán fiberén. Nem állod ezzel, ügynököl uram? De már kisasszony. Hiszen a holdra szállás apró fáján utazunk, szegény Armstrong makettjén kismadárkorából. Nem érzi úgy, hogy néha-néha szárny a nő? Nem én, mondja a nő. Nem én, ha becsinálok se, mondja bazd meg. Majd érdesen sípolva elalszik, tálcája földre hull, szamóca lekvár, pirog, albatrosz velő. Aztán már csak a hamu szuszog a keramiton, a bezárt repülőkből lassan szivárog a kondenscsík, és csönd van, mint egy csigában. Mázsás nyári derengés, egy fekete, szemüveges, szinte a testi stréberségig finom ember imbolyog át a csarnokon. Kár a gőzért. Én úgyse leszek többet az Úristen gépkocsi zsírja. Elég sajnos, uram, motyogja P. Sose üljön tangó harmonikára, súgja a szúrós szemű ember, hiszen az a hosszú nyívó hang a végé. Itt fut ki a mákos és havas film, csörömpölve kinyit a resti. Versemnek hőse erre ébred. Bőröngye alatt megtapogatja ázott nadrágját, és vacog a hányingertől. Megint egy padon éjszakázott. Egyezzünk ki abban a továbbiakban, hogy eltekintünk a tapstól, mert szeretnék folyamatosan beszélni, de nyilván nagyon köszönöm. A következő szöveg egy meglehetősen régebbi költőtől származik, Nagy Lászlótól, a újholdas nemzedék egyik kiváló tagjától. Az ő egyik főművét, a Mennyegzőből egy részletet fogtok hallani. A Mennyegzőről tudni kell, hogy egy abszolút értelmezhetetlen szöveg. Olyan képekkel dobálózott a Nagy László, hogy lehetetlen felfogni. Szeretném, hogyha itt csak a szöveg ritmusára figyelnétek. Egyébként egy balkáni mennyegzőről szól, azokról a hagyományokról, rituálékról, ami ott történik. Köszönöm. Nagy László, mennyegző. Részlet. Arccal a tengernek itt állunk párban, kürtszóban, ünnepi aranyriadóban, sípsikolyban, a dobhang döbbenetében, lábdobogásban ijedten. A tengert utánzó táncosok lendülete fenyegeti hátunk, mert a tengernek bemutattak minket. Vegye tudomásul, hogy itt állunk párban a kőfokon. Itt, a végtelenségbe bevágó szárazföld csőrehegyén két emberi csillag összeesküdve örökre, a jóra, igazra, gyönyörűségre.
A legszilajabb álmon is túl a rendre, hogy általunk jönne világra. Vegye tudomásul a tenger, a szüntelen ostrom, okosak a vének, rugonyos a vének tanácsa. Megengedik, íme, testet ölthet az ige, ha tud. Márványlap arcélükből rettenetes kódex, tűzvirágot lepréselni miért is tömörödne? Tekintetükkel, az uzmara üstökösökkel, miért is ütnék porba a szívdelelését? Miért is úszna égre eltaknyult Isten szakáluk, csíraölő árnyával, fekete szalaggal becsavarni a pázsitos bolygót? Félreijegység. Mi vagyunk a fenség, koronánk örökös láng, csillagsorpályák. Babonátlan lámpái az észnek, a fölismerések spiráltornyai a végtelenségig. Ó, nem a doktrinák drága kövéből áll koronánk, koszorunk sem irtusz. A koponya érfonata a nagyvilág kék halántékán ugyanaz a pulzus, ugyanaz a dübögés a pacsirta búbja körül. Mi vagyunk a tűz, mi vagyunk a vér, a tej, meg a méz. Kozmikus küldetés ősatyák kőtáblái ellen, tölni törekké akár a laskát, ez a mi csatánk. Békesség vagyunk, az újrateremtés indulata. A képzelet kivirágzása kánoni kopárság ellen, herétlenek ellen, mert ingereink hérosziak, mert a csillagok lázítnak minket a legnagyobb nászra, hogy virágporcírmos arcunkkal eliesszük az örök halált, hogy szerelmünk eszményi szagától a május teljes legyen, lepattant gombjainktól tücskös és János bogaras az éj, szerelmünk harmatától erős a smaragdmező, hogy ménjeink selyemhajóval ott siklassák az öregeket. Ráncot, csontot, hogy áztassa ifjúságunk varázslata. Ó, nekünk igazi násznagy a tenger, a tenger. Viola távolból nász ajándékokat hömpölygető, babapójákat és csipkés patyolat hengereket, hogy méltassa a térben mérhetetlen sóvárgásunkat, s a törvényt, amit immár a tiltakozók is tisztelni kénytelenek. Mert megtépi őket a fény, megsebzi őket a só. Hát, valami történik mégis. Örvendjen hát a tenger, itt állunk párban, virulva a kovafokon, itt a világ kirakatában, krétafehér szakálak rendeletére, kéz a kézben, várva a ceremónia végét, viseljük a jelképek ünnepi gyötrelmeit, a hátunkra tűzött haragzöld selymet. Amint hullámzik akár a reménnyel tömény mező, s tűri a gyöngyzáport koponyánk, a búza, a rizs, rubin és opál kopogását, a sámáni igézetet, 1000 évek igéit, szivárványos babonazáport. Legyetek termékenyek, legyetek termékenyek. Vetik ránk résztálakból a lignit barna kezek a hátunk mögött, gótbetű görcsös kezek, sárgák meg zöldek, epeszakítók, heroinfehér kezek, szűzmely daluló, hereaszályos, halálfejgyűrűs kezek. Kezek oltári gyertyatartóként nyíltújúak, és kezek egyújúak, revolvertáska kezek. Kezek a hátunk mögött, kezek a kocintások villámaiban, az új párért emelt kezek. Éljen az új pár, éljen. Arccal a tengernek itt állunk párban, megmerevítve, és izzanak a poharak, a húrok, izzik a tánc, izzik az anyaföld, izzik a lakodalom, izzik ez a forgatag ünnep. Örvényel az égre, s lesuppan a földre süvítve. Húzza neki a zenekar, s ropja, rikogat, supra agnő, szög fel kabla, tiporja magra. Te vagy a ráncos, riherruha ráncos, ropjad ránc. Hogyha megvolt az esküvője, leszáradhat a tüdője, húzd! Ez a közfény, ha megázik, mint a kakas bubitázik, tyű, tyű, tyű.
tubarózsán tetű mászik, vaskesztyű. Héja vakcson megellett, acsikajaderes lett, húzd. Fehér bárány, fehér kos, ez alagzi, húzamos, húzd. Vetkőzik a mátkapár, kopár lett a mátkapár, kár. Majdnem látszik az a csont, ha rátömködjük a betont, húzd. Beomolhat Budavára, hallgass csak a hadnagyára, hipp. Kriptabeli varjú táncol, szájában a hús, a fátyol, hús. Ikulás, pikulás, táncol 1000 Mikulás, hopp. 1000 hordó boromban, mind az 1000 csapon van, tölts. Ne ijedj meg a pohártól, te szellemi exkavátor, ex. Iszik egymás is, gégese vásik, megmarad a stex. Csühahé, lókaprém, más is kurva, nem csak én. Húzd. Bárcsak ez az éjszaka mindörökké tartana, húzd. És mi, felszalagozva és megkoszorúzva a dörgő időben, arccal a tengernek, itt feszülünk öntve szoborrá. Igen, nincs taps, megbeszéltük. Következő szöveg Petri Györgytől származik. Petri a magyar irodalom tékozló fiúja. Ő volt az, aki káromkodott, ő az, aki tabut döntött, ő az, aki megmondta a tutit, amikor más nem merte. Ő volt a rendszerellenes akkor, amikor az halált jelentett, száműzetést és perifériát az irodalmi életbe. Úgyhogy egy hasonló szellemiségű szöveggel készültem Petritől. Petri György, lerészegedni volt a legjobb. Lerészegedni volt a legjobb. Nem tudom, láttatok-e már árvizet, a lépcsőt, a hajóhidat, a kerthelyiségre szolgáló fabódét, ahol izzadtan sörre vártunk, viharra váró nyári órán habok közt lefölimbolyogni. Nem tudom, láttál-e már árvizet, rönkökkel locsogni a hajóállomás pénztár ablakánál, hol beharapott szájjal néztük egymást. Köröttünk fegyelmezetlen gyerekhad, rikácsoló, rúzsozott tanítónők. Lerészegedni volt a legjobb, és az is milyen ritkán adatott. A gátlástalan fájdalom, mit végre már én sem vettem komolyan, mivel csak kétértelműen lehetett élnem. Cserélve és visszacserélve, idézőjelre, kérdőjelre, a felkiáltójelet pontot. Belülről kifelé írok, így tanácsolja Kerouac, és mi tartson vissza elfogadni egy értelmetlen kijelentést, a számomra heurisztikus jelentősége van. Tekintsük a mondatot, mint Csipeszt, vagy Baltát. Maja Borisova, Melisova, bisex. Január óta Szófiában kezelik. Összezúzta magát kocsijával a Burgaszi úton Stanley, amerikai ex-férje, fejét ingatta rosszallóan. Káder gyerekek exkluzív magánya. A sánghái kiküldetés, aztán a nevelőintézetek, aztán a jóvátétel, a párt segítő keze, mely kitörte korábban apát csigolyáit. Én maradok a halottakkal, így morgok magamban gyűlölködve. Nem maradok a halottakkal sem, halálukat sem oszthatom meg. Hibájuk bűne elhatárolt tőlük engem, árva Marat jelöltet. Éretlen ifjút, s mégis mint apát, ki nem sírhat fia sírjánál. Igen, ostoba férfi létünk, a kőporízű gyöngéttelenség, nem enyhíti a Nopazarán népi demokratikus rendőrség szabadság pántlikás balettje. Több eszed is lehetett volna, mondom neki, mint szentenciózus atya. A zsidók éveihez 1000 évet kell adni, így tartják. Hát az enyémhez kiét? Az enyémhez kiét, hányakét, senkiét? 26 évvel vagyok hozzátok mérhetetlen korú. Mögöttem nincs idő. A renegát mögött csak a szakítás van, és a hitehagyottnak nincs hová fordítani fejét. Csavarhatja tovább, mint a tiét csavarták. A 360 fokos szög után kitüntetett pontot nem talál.
Ki volt az első, aki felkiáltott? Isten, és rámerett a néma cellafal, a koszos sziklabörtön. És még egyszer, Isten, kiáltotta, és nem felelt a döglött oroszlán, és hozzásivárодott. Úgy látszik, elfáradt hinni benne, és a buta ütött fakiben eddig bízott, mert vágytalannak tetszett. Az is gyöngének bizonyulna, s remeteség végóráján orvul megered. Ki volt az első, aki a fületlen sivatagban felordított? Miért heréltem ki magam? És nevetséges se volt, mert ki nevetett volna. Bocsáss meg a lányod helyett, kit kihűlt szívvel ölelek. Nincs helye irgalomnak, vágynak, szívemben álmatag utálat. Mi van veled? Nem érdekes. Tudom, egyszer majd nem szeretsz. Nehéz lesz majd nélküled élnem. Nem lesz nehéz, de hagyjuk ezt. Nézem a sose látott tengert, mint képeslapon partra tör. A testi kötelezettségek és az azutáni gyöngétségek érzete már előre gyötör. Az őrült fák növesztik magukat fekete földből, betonból, homokból. Kifeszítik maguk lapályból, dombból, terpesztik érzékeny leveleik. A tenger ott, ahol véget ér, nem könyörög értelemért. Határtalan látóhatárunk mögött émeítő mosolya tátong, mint öled. Azt mondod, szeretsz, és én nem értem. A teherautók lihegő pofája rémít, mindenfajta keréktől a hasam féltem, a csípő tövis ropogását félem. De szállóra szobánk 16 emelet. Éjszaka ma, ha majd ébren feküszünk, kiléphetnék mellőled, megmutathatnám még egyszer neked, mint járdamenti korlátlánc felett a könnyű atléta mozdulatot. Búcsúszava mennyi volna? Na, jó? Csak gyöngye voltam? Én ezt nem hiszem. Az erényhez szerencse is kell, és nem volt több szerencsém, mint erényem. Lennél álmélkodó végtisztessége. Ennyi lett volna, Petri. Remélem átment az üzenet. Szólaljon meg valaki, hogy átment az üzenet a közönség. Nem, Edith néni a diákságból. Edith néni mindent tud. Mi volt az üzenet? Mennyire értettétek meg, ami elhangzott? Mert ennek volt 3 oldala egyébként. Ez újgolódik a nép. Na, melyik volt a legszimpatikusabb? A lerészegedés, a politika, vagy a szerelem? Csapja fel a mancsát, aki lerészegedett útközben. Gyerünk! Nem merik bevallani. Ki volt szerelmes? Edith néni szerelmes volt, Zsoltan Árulal együtt. Ki érezte a politikát? A főnökék vezére még kiváló. Ennyit szerettem volna, mert ez volt a legnehezebb szöveg egyébként az első félidőben. 2 további szövegünk van hátra. A következőnek története van, én ezt a tavaly előtti végzős gimnázium évfolyam szalagavatóján szavaltam. Ennek is van egy politikai hátszere, de mégis egy nagyon aktuális, egy nagyon szentimentális és egy nagyon jó útra való a továbbiakban. Szintén egy kortárs embertől 2017-ben hunyt el, Kántor Péter, a költő úr. Kántor Péter megtanulni élni. Most, hogy megszűnt a 2 világrendszer csatája, és ledőltek a falak, kinyíltak a kapuk, és tapsolhatunk, hurrá! Nem sikerült egy jobb világot építenünk. Nekünk legalábbis nem. Nem igaz, hogy lehet másképp is. Velünk legalábbis aligha. Most, hogy felszabadultunk ez alól, az egész alól, a diktatúránk alól, a keresztünk alól, a fél életünk alól, 2 kutya rohan egymás felé a mezőn, farkuk győzelmi zászló, orrikaikban rémület és extázis vegyüléke. Vajon mit találnak majd egymás hátuljában? Akármit. Most már nem halogathatom tovább. Most már igazán meg kell tanulnom élni. Hát nem? Végül is tudok evezni, úszni, fáramászni,
megtanultam autót vezetni, elboldogulok a mosógéppel. Ha felvisznek egy akármilyen magas hegyre, lesielek onnan egész jól. Na nem úgy, mint a Tour-Brüggen, de egész jól. Szívós vagyok, ha szorgalmas nem is. Egyetlen hatalmas elszánással meg tudom tisztítani az ablakokat mindkét szobában. Valamikor le tudtam vezetni a gömbtérfogatát is. Hát épp élni ne tudnék megtanulni. De előbb a kis dolgokkal fogom kezdeni. Fokozatosan haladok a kis dolgoktól a nagy dolgok felé. Ha rám mosolyog egy nő, nem kötöm vele rögtön össze az életemet, ha szeretem, összekötöm. Hát mi történhet? De ha laza, megszorítom, ha szoros, megszorítom. És ha nem érzem jól magam, nem esem kétségbe. Tudatosan törekedni fogok néhány dologra, hogy jól érezzem magam. Ne túl jó, de elég jó. Annyit iszom, amennyi jól esik, nem többet. Nem vigyorgok, nem idegeskedem, nem izgulok fölöslegesen, és megtalálom a helyes arányt aktivitás és passzivitás között. De előbb a kis dolgokkal fogom kezdeni. Nem leszek maximalista, megőrzöm a hidegvéremet, a humorérzékemet, persze csak bizonyos határok között. Az embernek legyenek határai. Lesznek. Vannak. Kelet-Európában nyugat-európai, Nyugat-Európában kelet-európai. Ettől nem esem kétségbe, nem bújok ki a bőrömből, nem robbantom fel a világot. Én nem. Sajnálom. Tudom, hogy az opportunizmus, de előbb megtanulok élni. És ha már megtanultam, akkor is kerülni fogom a nagy szavakat. Lehet, hogy fellőnek a világűrbe, de lehet, hogy nem. Ha nem muszáj, inkább nem, de ha muszáj, ha fellőnek, és nem öntözhetem tovább a jukkapálmámat, akkor is azt fogom mondani kedvesemnek, hogy öntözze tovább a jukkapálmámat. Ha már mindenképpen fellőnek, ha már megtanultam élni. Kántor úr szövege. Itt van bárki abból az évfolyamból, akinek ezt szavalta még annó 70-ben? Nem a főnök úr, mert ő ott volt, de itt vannak? Hát, nem igen vagy. Itt van bárki abból az évfolyamból, akinek ezt annó 70-ben szavaltam? Tavaly előtt. Tavaly előtt történt még. Kik? A Szinti? Nagyon kiváló. Hogy hangzott először? Emlékszel még a szalagavatódra? Ja, te táncolt! Akkor ostoba kérdés volt, azt szerettem volna, hogy összehasonlítják, hogy először is most hogy hangzott, mert eltelt azért 2 év. De hát elvégre mégis csak táncoltak. Egy szöveg maradt hátra. Kabai Lóránt úr álneven készült alkotása, Spiegelman Laura néven alkotott. Ez a 2017-es, 18-as évjáratban az egyik legnagyobb botrány volt a magyar irodalomban. Egy olyan szókimondó és obszén szövegről beszélünk, hogy senki nem értette, hogy mégis ki merte ezt leírni. És hogy még rákontrázunk, azt se tudták, hogy ki írta le. Teljes gender szakértők, a kortárs irodalom krépje állt rá arra, hogy ki ez az ember, és csak a Kabai úr halála után derült ki egyébként, hogy ő volt a Spiegelman Laura. Ebből egy összevágással készültünk, és ez az első felvonásunk vége. Spiegelman Laura, édeskevés. Részlet. Rágyújtok. 2005. december valahanyadika. Derült ég, -3 fok. Csak néhány megjegyzés a felnőtté válás újabb állomását jelentő éjszakáról. Balett a mocsárban, csak mozogjak. Majd a teli hold megmondja, hová menjek. Egy teljesen kiürített vodkás üveg. Már kérem is a következőt. Pedig milyen ocsmány egy nő, ha iszik. A vibráló érzelmek és a könnyek szanaszét arcomról letörölt határán minden esemény egyetlen láncsort alkot. Szerelem, holdra szállás, művészet. Mert ez nyilván a szívrepesztő szerelemnek és az álmatlanság kegyetlen jogozanságának szól. Én szeretem az embereket, de mindenkit, minden egyes embert. Valahogy úgy szeretem őket, mint mondjuk gyűjteményének minden egyes darabját a bélyeggyűjtő. Ugyanakkor én gyűlölöm az embereket.
de mindenkit. És egészen mélyen gyökerezik bennem ez a gyűlölet. Talán már gyerekkorom óta velem van, és megvető közönyömből táplálkozik. Számban az íz, a rettenet maga. Nyilván gonosz vagyok, mert közönyöm így módon számító és könyörtelen, és kizárólag arra irányul, hogy megadóztassam az egész világot. Mindent és mindenkit. Hogy kizsarolhassam az összes jót, miben élvezetem lehet. Persze ez nyilván nem csak a vég nélküli hedonizmusomról szól, hanem a nyilvánvalóan eredendő gonoszságomról is. Mert mégiscsak igaz, hogy én szeretnék mindenki lenni, de nem lehetek bárki. Én vagyok sajnos, s bár ne én volnék. Kirohan belőlem az élet, nem tudom abba hagyni az írást. Ez az őrület egyik formája lehet. A történtek nem történtek meg. Nem zuhantam ki saját magamból egy szerda este, ahogy szerelmem kilépett az ajtón, ki az életemből, melyből aztán magam is kikívánkoztam, meglehetősen sikertelenül. Nagyon köszönöm, most már lehet a taps, ez a vége. Köszönöm. Önéletírásnak hazudott szentencia az elveszett generációnak. Egy Csokonai Vitéz Mihály versre. Fokozzuk a játék abszurditását, túl nagy itt a józanság mostanában. A párt elnök, valami pártelnök pofázik, Mici Maszkó fázik, néhány diák az állandó vértanú hangulatban szívtől szívigázik. Láttuk már egymást 100 év magányra ítélve romokban. Mi lennénk-e veszett világ elhaló hangja, az ordító gégemetszett némaság, a vízhangos csend szócsöve, hát mégis miféle elcseszett feng shui alapján berendezett világ ez. Megmutatjuk a dohos végtelent egy didergő töréspontban nektek. Lehet csupa nikotin sárgán didergő töréspont a végtelenség. Lehet mi vagyunk a nikotin sárgán didergő végtelenség. Szívünkkel szöktetjük színpadra a szükséges segédigéket. Most, hogy végre kitaláltunk az ajtón, amin annyiszor belöktek. Ó testvéreim, most, hogy rekedésig ordít a múlt lusta őrülete. Most jusson eszetekbe, hogy a tegnap csupa illatos virág. Préseljétek őket a félálomakták lapjai között, mert még mindig nem tudom, hogy mégis miféle állillúzió fonnyat rózsáit legeljük, és egyszer mi is fejünkre húzzuk a mindenség takaróját. Névtelen félelmem nem a lerabolt jövőnkhöz, hanem a befejezetlen múlthoz szól, mert tényleg mind hiányozni fogtok, mint a rémboltról a régen kiégett csillagok. De már hiába másznék fel izzót cserélni, bennük és bennetek lekéstük a meséket. De valahogy felnövünk majd mi is a hiányzásra hiánytalanul kijelölt helyen, kiherélt álmaink üres tér közében. Vonjatok atombunkert lelkem köré, egy apró betonszarkofágot mind a 10 000 lelkem köré, mert már krónikus az üzemzavar Paks 2 szívemben. Így lettem frontérzékeny a nem létre, széthullásunkban rozsdásodnék örökre, de egyelőre csak kipergek ujjaitok közül. Ti vagytok az ürügyem a tébolyra. Porrá leszünk, porból vagyunk, szokták mondani. Illékony kis univerzumunk, fényveszőt pora, csillagpor, tündérpor, egyebek, porladok, akár azok a polaroidok. Ezért kérdezi a gyerek, papa, a szemfájdító belső végtelenek elemészik tekinteted. Papa, mondd, hová lett az elmúlás régi nemessége? Nem tudom, mert in absentia elítéltek. Abból a vakolatarcú nimfácskából melletted egyszer még díjnyertes lepedő akrobata lesz. Internálva állok-e privát, szívtévesztő helyen, és éppen szétsugárzom, mint akiről elmondható, hogy a tavaszi szél elvitte, de az őszi lombhullás majd visszahozza.
mint akiről elmondható, hogy korán megismerte a szerelem búsrejtelmeit, a tétován toporgó intimitásokat. Mint akiről elmondható, hogy ingét könyökig feltűrve régen kihunyt csillagok közt turkált, és rálelt végleg lemerült léte eleven kincsére. Szétsugárzom, mint azok, akik végigmérik Istent, sírnak, és a hegedűk hallgatnak. Nem emlékszem álmaimra, így minden tálomnál hazudhatok. Szóval mondjuk, hogy álmodtam túl vágyat bánatórák peremén én is, hol csecsemő csillagok röhögnek, és a nyár őszbe szürkül, megőszül. Hol az őszi rombolás évada kezdődik, és hallod a hervadó csend halkuló zaját, álmaink morajlását. E klisék közül kilesnék, hogy figyelsz rám, hallod-e, hogy a lejárt szerelmes levelekkel aláaknázott sorközökből kibeszél hozzád? Én megmondtam, hogy Seneca türelme kéne hozzád. Ha megtanulok festeni, lefesthetlek. Nagyon figyelj, mert tudom, hogy benned már az álmatag utálat is csak pislákol. De a megvető ordinári közönyt azért én is megérdemlem. Megérdemlem, hogy egymással szemben temessenek el. Hadd nézzek farkas szemet az örökké valósággal, mint a császár agyak katonáit egymással szemben temessenek el, mert 1000 évesen is félünk a sötétben. Mert már nincs bennem semmi szorongás, ha megkérdezik, kiről szól minden szívverése. Ha megkérdezik, ki víz hangzik létemnek a légüres terében. Partra jutottam a partalan részegségben. Nincs kenyerem, nincs borom, de van kosztolányi. Fáradt szívem alkonyán egy rohadtul sötét erdőbe jutottam. Ott villasztok a perc bohócaiért, és ha nem találnék vissza hozzád, hadd, hogy szavak nélküli szerelemre idomítsanak, mielőtt még erős, független felnőtt nővé gyűlnek a nagybetűs élet tektonikus erői. Az évek csak jönnek, és jönnek. A fakuló félben lévő arcképet szívemben valaki állandóan újra mázolja. Szeretném, a szeretnének, vagyis szeretném, a szeretnél. Átfesti ősz szívem a nyár színeivel, de aztán a rózsák útja megint kikopik alólam. Mert én tényleg sose kértem a fehéren izzó lét szénsötét titkait. Sose vertem törésig vadregényes koponyám a hit vasbeton falába. Most viszont mi atyánk, ki nem vagy a mennyekben, nézd mi vélet gyermeked. Számon kérem rajta mindannyiunk nyomorúságát. Definiálom nyomorúságunk, kezdésnek meghalni sincs pénzünk. Ez a hozzád bilincselt virulgatás az illúziókkal kisminkelt valóságunk holtereiből a barokk magánycsarnokába invitál, hogy félálomban borotváját tornáztassa nyaki ütőeremen. Mert mióta szívemben áll az álmok hervadása, vérem szomorkás tengere nem duzzad már, anna óta nem volt rajta dagály. Játékpisztollyal jelentésed ontom. Én vagyok. Ott felejtett labda annak a focipályának kapujában, melynek csillaghálójában a léttelen lét lakik. Én vagyok. Gyerekek közt vénember, aki néha még azért megsiratja sírig tartó gyerekkorát. Én vagyok. Kipreparált szabadság, szerelem madár. Egy olyan múzeumban, ahová nem jön látogató. Hulló haja hajnalán angyali mosolya sebzett meg. Az a mosoly, melyből törékeny fák épültek ablaktalan papírkoporsomban. De aztán mindet kivágtad. Én meg ott álltam még egy illúzióval szegényemben. Most az idő vízözöne tágas, feketén üres terek felé sodor. A mindiget javítom örökkére. Pedig egyszer úgy is elaltatnak.
Egyszer úgy is jön, te íreszi jársz, a tébolymester, látomás verten, aki sose volt vak. Álmai voltak a hályok szemein. Egyszer úgy is jön, és felrobbantja az összes elevent és holtat. Először a lebukó nap vére csurgott vángok fejére. Aztán az éjjel belobbant belső égésű szívem. Az égen csillagfény lázadás tört ki. És most illékony kis univerzumom határokat keres. A bennem úszó gyémántüres, öröküres és jégüres jéghegy hidege birkózik a szírom égető telep melegével, mely olyan akár a gerincvelőben hevülő liliom téboly. Fogodzatok akárkibe, daloljátok el neki helyettem, hogy a borostyán csend szagú végtelen, a kozmosz rendetlensége is belé szédült. Bele akart halni a látványába, és le akarta tüdőzni illatát. A lehetséges befejezések fejjel lefelé lógnak megbánással vemhes történetünkbe. Két végtelen közti szünetjelben két munkanélküli létiparos központozás nélkül beszélget az angyalok nyelvén. Mi pedig várunk a megváltásra. A mólón kikönyöklünk hullámokra, egymásra gyújtunk. Ez a gyilkos nyár örök sebet éget az alvat tébe, s én a kis halál kékes füstjeként szétoszlok a tintarózsás kezeteken megalvat tébe. Vetköztessetek csupaszra a színpad közepén, csak a megbánást hagyjátok rajta. Vágjatok arcon egy bronzszobrot a nevemben, borítsátok fel a végtelen saktáblákat. Söpörjétek fel a stilisztikai lombfűrész munka szennyesét. A mólon könyököljetek hullámokra, és gyújtsatok cigarettára. Jusson eszetekbe, hogy az epikus természetű örökké valóság könyörgött nekem. Ölj meg, csak hagyd már végre békén. Mindannyiótok vegyen egy szárózsát egy értelmezhetetlenül nagy összegért Bécsben, aztán tapossátok meg. Szép szívem angyalmentes, a mítosz rám marta ruhám, felhőfoltos mesekabátom. Ezúton is köszönöm, drágám, hogy megtanítottál minden szempontból tökéletesen sírni, bőgni, pityeregni, visszavonva zokogni, mert az én könnyeim tökéletesek, szépek és gömbölyűek, mint egy csecsemő arca. Egy csecsemő arca, akinek jelenléte betölti tökéletesen belakott, illékony kis univerzumot, és a rettenetes, üres, fehér papírra félbehagyott tintatengerek kerültek. A rólad szóró vízrajzuk egy nagy regényre is elég lenne. De mi egy soha el nem hangzott megegyezés alapján halottnak tekintjük egymást. Biztos, ami bizonytalan, egy kérdőjeles borzalmakkal jelölt sírba temetve. Végtelenül szabadon és önkényesen, fejem köré pofátlankodik, kordont húz, megkoszorúz, aztán körbe röhög a tompa derengés. Összevérzi fehér foltjait felhasadt emlékezetemnek. És már megint sírok, olyan keservesen, mint a gyerekek, akiket otthagynak a játékboltban. Nincsen líra, ami encsempészne az emlékek vámján. 50 kiló lepkeszárnya súlya annak a néhány tetsz halott emléknek, ami megmarad belőled. Két ölelés, meg az az erőszakosan szép arcod. Mit nepperkedsz a szívemmel? Szívnepper? Újabban ilyenféle és fajta eposzi jelzőket osztogatok az arra tökéletesen méltatlanoknak. A vázára vetkőző tündöklét. A végtelen innenső végében várok rád, addig is számold meg, kérlek, hogy hányszor is estem a szóismétlés főben járó bűnébe. Hányszor mondtam, hogy szeretlek. Nekem pedig meg kellene vallanom, hogy mindig is ide vártam, ebbe a homokvárba,
amit sosem mos el a szív apája és dagája. Ahol összebújna lelkünk, és egymás karjaiban gyakorolnánk a klausztrofóbiát. Átsugároznánk egymásba, mintha két test egyetlen szívdobbanás volna, hogy oda ne rohanjak a pórusaimba beivódott, édes és fullasztó jelenlétet további 1,5 évig fog kísérteni, egészen a nyugdíjazásomig. Bedobozolom a magányt és a szív megszakadásokat. Aztán elküldöm neked, mit szólsz hozzá, mert most az alvó mindenség szuszog a nyakamba helyetted. És a szerkesztő visszadobja verseim. Bocsássátok meg, hogy vénségemre ilyen nagyon szentimentális lettem. Van Anna, meg az összes többi nő. Ez az én igazságom. És lehet, hogy a meglehetősen szadista úr forgalmi adót vetett ki a szívdobogásra. Ezért nincs már a szerelmi líránnak fedezete. Ezért, hogy szanaszét arcára szédülve szerkeszti végtelenre túlszejtésen. Hanvába halt holtomiglan. Ugye? Utójáték. A piros delfinek csukott szemmel bámulják az éj korongtengereinek karamboljait. Hogy valaki valamikor nyomorék szívüknek mámoros lüktetését lekottázza. Szakadjon cafatokra a napvilág, én akkor is kusban botorkálok az éjjen át, mert még ha csak darabidőnként is, de az utolsó korty öröklét után az égen, mi fújjunk majd takarodót a csillagoknak. Én akkor is kusban botorkálok az éjjen át, mert minden nappal egyre nagyobb a szövegvilág, ami itt terpeszkedik a fejemben, és lassan összeroppant. Ehhez képest Atlasz a színéből kivetkőzött egével a vállán, csupán csak sarokba lett állítva. Tanár úr, kérem, a gyerekem hiába tart lyukas pajzsot szívet átongó sebei elé. Már 3. hete vízágyukkal fürdetik. Bauer legkedvesebb tanára, Hóhér úr, Algériába ment főkonzulnak. Bauer a padhelyzethez képest kifejezetten nyugodt. Az előbb mérgében visszakézből arcon csapott egy Radnóti bronzszobrot. Steinman még mindig egy heroinista nyugalmával rendelkezik. Járása diszonáns, sétapálcája már a requiem ütemére kopog. Az időközben feltámadt Nemecsek még mindig kisbetűvel, úgy ülött, mint aki már nagyon jól érti Kafkát és a hétköznapi átváltozások okát. Nagyon köszönöm. Nagyon köszönöm. Ez lett volna a vége ennek a felettébb bájos délutánnak, amit együtt töltöttünk. Azt azért hadd mondjam el, hogy én elfből nem szavalok szerelmes verset, nekem az egy túl intim dolog, ezt most igyekeztem megtenni, bízok benne, hogy sikerült. Sok szeretettel köszönöm mindenkinek, aki itt volt, akinek mennie kell, az menjen nyugodtan, aki szeretne, az maradjon, aki meg félúton van, félúton, az meg csináljon, amit jól esik. Ennyi lett volna, további szép estét mindenkinek. Köszönjük!